Jó napot, hölgyeim és uraim! Ma a 4. epochában tanult második főtételt fogjuk bemutatni. Egy kocka cukor és egy pohár forró tea segítségével. Mint láthatjuk, most beledobtuk a kockacukrot a forró folyadékba, és azt is megfigyelhetjük, hogy ez a kockacukor elkezdett oldódni. Mint tudjuk, azért kezdett el oldódni, mert a víz és a kockacukor, a forró víz persze, és a kockacukor között diffúzió lépett életbe, és ezért kezdett el oldódni a kedves kockacukrunk. Remélem önök már tudják, hogy a második főtétel azt mondja ki, hogy zárt rendszerben végbe menő folyamatok maguktól végbe mennek, és mindig a legrendezettebb állapot felől a legrendezetlenebb állapot felé halad, és ez a legrendezetlenebb állapot állandósul, mint egyensúlyi állapot. Azt is tudjuk, már látjuk, hogy egész szépen oldódik a kockacukrunk, konkrétan is fel is oldódott a vízben, de még az alján azért le van ülepedve. Persze ez a második főtétel csak akkor igaz, akkor egy idő után visszafordíthatatlan ez az állandósult folyamat. És azt is tudjuk, hogy ezt az állandósult egyensúlyi állapotot, ezt nem lehet visszafordítani, kivéve, hogyha külső behatás éri magát a folyamatot, de akkor már nem beszélünk második főtételről, mert a második főtétel csak zárt rendszerben mehet végbe. Ennyi lenne az előadásunk. Látjuk, hogy a kockacukor feloldódott, a második főtétel beigazolódott. További szép estét, napot, reggelt, hajnalt, éjszakát.